Ousmane Dembélé egy francia labdarúgójátékos, aki a német Borussia Dortmundnál játszott kiskora óta. A klub mindig is anyagi gondokkal küszködött. Soha nem volt rendes edzőpályájuk, régi volt az öltözőjük és felszerelésük. Emiatt soha nem tűnt ki a többi csapat közül. Romos és rozga volt a stadion, amiben játszottak, és kevés néző járt a meccseikre. Dembélé azonban nem olyan volt, mint a többiek. Sokkal jobban játszott, gyors volt és cseles. A rossz kondíciók ellenére élvezett a Dortmundnál focizni. Dembélé! Oh, wonderful! Ahora se la lleva Dembélé, Dembélé recorta, le pega Dembélé! ¡Gol! De Ousmane Dembélé para el Fútbol Club. Egész életét itt töltötte, és nem volt rálátása arra, hogy más kluboknál milyen lehet az élet. A jó teljesítménye miatt felfigyeltek rá a nagyobb klubok, köztük az akkori legjobb, az FC Barcelona is. Meg is vették a Dortmundtól, így Dembélé új életet kezdhetett Spanyolországban, mintha a mennyországba került volna. A Barcelona több edzőkomplexummal rendelkezett, hatalmas stadionnal és luxus körülményekkel, amelyhez hasonlót Dembélé eddig sosem látott életében. Barcelonában mindene megvolt, magas fizetés, luxus körülmények, jó társaság. Csak épp fizikálisan nem bírta ezt a nagy megerőltetést. Ahogy elkezdte új életét a top klubnál, már is hatott rá a nyomás, és nem mutatta a régi formáját. Nem bírta az ottani magasfokú edzéseket, hiszen ezok közel sem voltak olyanok, mint régi csapatánál. Így meccseken is rosszul teljesített, nem lehetett ráismerni. Így ment egészen addig, amíg le nem sérült, és egy ideig képtelen volt játszani. Ekközben visszatért régi csapatához, hogy elmesélje egykori társainak, mennyire elképesztő körülmények vannak Barcelonában, és hogy minél többet csábítson Spanyolországba. Viszont nem fogadták úgy, ahogy várta. Ők nem tudhatták, hogy mi volt a háttérben. Ők csak azt látták, hogy a magasabb szint befolyásolta Dembélé teljesítményét és fizikai állapotát. Kinevették amiatt, mert rosszul teljesített, és sérülése miatt nem vették figyelembe, semmi pénzért nem hagyták volna el mostani csapatukat. Ezután Dembélé visszatért Barcelonába, ahol felépülése után a legjobb akart lenni.